Minél kisebb egy kutyus, annál cukibb, annál jobban szeretnék az emberek ugye hazavinni. Németországban, Olaszországban, Angliában, Hollandiában, mindenhol ezeket vásárolják. Kiadják sajnos úgy is ma Magyarországon ezeket az útleveleket, hogy csak lepecsételik, és lesz, ami lesz. Ön felvásárol almokat, ezek ott vannak önöknél. Nem veszek almokat, kutyának a bosszát, nem veszek almokat, már magas egy kadárja legyen szíves. Tökéletesen menedzselt folyamat, a helyét megtalált szereplőkkel, és ugye hatalmas fekete bevételekkel. Én egy picike városnak voltam az állatorvos, aki relatív a kisvároshoz képest több kutyát exportált, ennek már vége van. Az egyik legsúlyosabb talán az, amikor elvágják a kutyák hangszálát. Nyilván az folyamodik ilyen eljáráshoz, akinek van takargatni valója. Ezek az állatok elmennek tőled. Mit akarsz? Megszabadulnak tőled, érted? Melyik? Mert te egy állatkínzó vagy. A kölyökkutya biznisz az elmúlt években egy egyre erősödő iparággá vált Európában, mert egyre többen akarnak kutyát, amit a koronavírus járvány csak felerősített. Magyarországi viszonylatban nézve, ami 2018-ban még csak a magyar háztartások kicsivel több mint 30%-ában volt legalább egy kutya, addig 2022-re ez a szám már több mint 50% fölé ugrott. Magyarországon összesen közel 3 millió gazdás kutya él. A kutyaszaporítás és illegális kereskedelem mára egy tökéletesen kialakított rendszerben működő nemzetközi hálózattá vált. A kutyapiacon különösen kiemelkedő szereplő Magyarország, ahonnan évente több tízezer kutyát exportálnak Nyugat-Európába. Az eddig is keménynek nevezhető magyar állatvédelmi törvényt 2022-től tovább szigorították, de ettől alapjaiban még nem fog megváltozni semmi. Mindig azon múlik minden, hogy adott területen kik dolgoznak és mennyire lelkiismeretesek. Önmagában jogszabálymódosítástól még egy állatnak sem lett jobb, szerintem. A magyar kutyaiparra már külföldön is felfigyeltek. A magyar szereplőkről és a külföldre exportált kutyákról 2021 végén mutattak be legutóbb egy svájci dokumentumfilmet. Es ist besonders schlimm, wenn man Hunde verliert, wo es einfach absolut unnötig gewesen wäre. A következő 1 órában részletesen mutatjuk be a legnagyobb problémákat. A hatalmas kereslet miatt a szaporítók túltenyésztik ezeket az állatokat, akik rossz körülmények között nőnek fel, és nem kapnak megfelelő orvosi ellátást. Rengeteg ilyen kutyánál csak hónapokkal vagy évekkel később jelennek meg súlyos betegségek, és sokan közülük fiatalon el is pusztulnak. Bemutatjuk, hogy hogyan épült fel Magyarországon a kutyakereskedelem évtizedek óta működő rendszere. Kik és milyen formában vesznek részt az illegális kereskedelemben. Megszólaltatunk állatorvosokat, állatvédőket, jogászt, és megmutatjuk a kutyakereskedelem egyes szereplőit is. Ez az üzlet, ez ment már a rendszerváltás előtt is. Nem ilyen mértékben. Tehát akkor is volt szaporítás, akkor is volt felvásárlás, de általában nem ilyen mértékben, nem ilyen üzletszerűen. Nagyon sok ember elveszítette a munkáját, és nagyon sok ember elveszítette a háztáji állattartásnak a lehetőségét, mert nem lehetett már azt a jó zsíros disznót leadni, meg nem vették át a nyulakat, stb. És ezek elkezdtek kutyát tartani ugyanazokban az ólakban. Átszoktak a kutyákra, mert ezt viszik, mint a cukrot, és havonta, vagy negyedévente, vagy fél évente, ahogy jönnek az almok, mindig megbízhatóan megjelenik a felvásárló, és elviszi tőlük. Tehát gyakorlatilag ugye már el se kell vinni sehova, amitől legyártott, azért eljönnek házhoz. Alapvető dolog az lenne, hogy a fajra-fajtára jellemző magatartást az állat ki tudja fejteni. Kéne nyilván egy akkora terület, hogy ő mozogni tudjon, hogy ő enni tudjon, hogy folyamatosan legyen előtte víz, hogy az egészsége védve legyen, tehát vakcinázva legyen, parazitamentesítve legyen, stb. Tehát rengeteg dolognak kéne megfelelni, aminek ezek a szaporítótelepek spórolási okokból nem felelnek meg. Gyere csak! Jaj. Egy karcagi szaporító telepről van. Szerencsétlen kutya egyébként teljes mértékben inkontinens, és valószínűleg egyébként az ellés folyamatában bénulhatott le. Ugye voltunk vele szakorvosnál, mert hogy neki kölykei is voltak. Mindemellett hátraharapása is van, meg a nyelve az borzasztóan túlméretes. Ez mind genetika,
Nyilván spici jellegű kutyáról van szó, de amikor ugye arról beszélünk, hogy a fajtáról és tenyésztésről, akkor a képzeletünkben nem egy ilyen kutya jelenik meg. Én magam is jártam olyan szaporítótelepen, ahova bemernék költözni. Szobarend volt minden kennelben, fényes napsugárban voltak, az összes szülő sétáltatva volt, minden kölyök oltva volt. Vettem ott egy kutyát egyébként a kolléganőmnek, nem volt genetikai szűrés. Tehát ez a kutya is gerincbeteg volt, 4 évesen már műteni kellett a gerincét. Vannak olyan genetikai betegségek, amik öröklődnek a kiskutyáknál. Ugye a tenyésztő az leszűri ezekre a betegségekre a felmenőket, és próbálja úgy összeválogatni ezeket az álompárokat, hogy mentesek legyenek mindenféle betegségektől. Ezek az emberek, ezek a szaporítók meg azt se tudják, hogy mi az, hogy genetikai betegség. Ezek a kutyák rendkívül sokszor epilepsziásak, ugye van egy csomó csontozati betegségük, mint a diszplázia, könyökdiszplázia, OCD, stb., amikkel el lehet élni, de nagyon nagy fájdalommal jár az állat egész életében, illetve műtét indikációt jelenthetnek, amit azt mondom, hogy 100 000 forintos nagyságrendre tesznek szert. Ezek visszajáró vendégek, nem figyeltem, oda vettem egy kutyust, mert aranyos volt a jófogáson, és beköltözik a rendelőbe. Ez a baj a szaporítással egyrészt, hogy egy állatkínzás, ami a szülőket illeti, és selejteket hoz létre nagy számban, ami a kölyköket illeti. Szaporító és szaporító között is van különbség. Itthon sokan csak 1-2 fajta kutyával foglalkoznak, kisebb mennyiségben a családi ház udvarán. Egy ilyen helyszínre mentünk el a Szurkolók az Állatokért Alapítvány vezetőjével. Az alapítvány korábban ezt a videót készítette, amikor még inkognitóban jártak itt. Általában a címekre 2-3-on vagy akár többen szoktunk érkezni. Én úgy gondolom, hogy most egy hölggyel fogunk találkozni. Itt nem az a lényeg, hogy őt ledaráljuk, vagy bármi ilyesmi, hanem itt az a lényeg, hogy az állatokat meg tudjuk menteni, ezeket a szaporító telepeket fel tudjuk számolni, mindegy, hogy itt most 20 kutyáról beszélünk, vagy 2000-ről. Van kis szaporítás, meg nagy szaporítás, de nincs olyan, hogy kis állatkínzás, meg nagy állatkínzás. A Szurkolók az Állatokért Alapítvány egy olyan szervezet, ami például rossz körülmények között élő, tömegesen szaporított, vagy kutyaviadalra szánt kutyákat ment ki. 2022-ben már több mint 200 kutyát mentettek meg. Kezi csókolom! Kappi Richárd vagyok, Szurkolók az Állatokért csapatából. Mi? Szurkolók az Állatokért csapatából, állatvédő vagyok. Kaptunk egy bejelentést elvileg, hogy önnél nagyon sok kutya van. Ez valós probléma lehet? Nekem van kutyám, mert én tenyésztő vagyok. Kutyák be vannak zárva, nincsenek itten kint egész nap, csak mikor kell kivinni őket. Mindenkinek van könyv. Biztos, hogy van kutyasság a házba, mert 15 kutyát én szoktam tartani kennelbe, nem bent a házba. De nincs mit csinálni, van kutyaszag. Megnézzük, hogy ki ez a hölgy, milyen kutyák vannak itt, ki az állatorvosa, és egyáltalán tényleg szaporítóról beszélünk-e, vagy egyszerű emberről, aki mondjuk nem tudja a kutyáit kordába tartani, és belszaporulat van. Becsukjuk a kaput? De akkor, hogy mekkora volt a kennelyük, azt meg tetszik tudni mutatni? Hát nekem most nincs képem. Hát de nem úgy, hanem hogy az alapterület mekkora volt, azt meg tetszik tudni mutatni? A kennel onnantól én mindent lebontottam. Oda tudunk menni, vagy oda tetszik? Én nem tudom, mit akarsz tőle? Csak valamiért nem akarsz odaengedni minket, vagy nem akarsz oda menni, mert nem tudom miért. Nem, hogy nyugassanak, mert aztán fél órát, amíg megnyugodnak. Csak arra vagyok kíváncsi, hogy most hol vannak. Itt van. Nem hazudok. Jó. Ki vannak ivartalanítva, vagy nincsenek? Van sok szuka, ki van ivartalana, és van szuka, ami nem. Egy kölyköt mennyire adtál el? Kölyköt? Hát attól függ, hova ment. Ha ment Svédországba, 2000 euró. Ha ment itt Magyarországon, 250 000 forint. Attól függ, hova megy a kutya. Hát nyilván ennél voltunk már sokkal rosszabb körülmények között is. Lehet, hogy a hölgy egyszer valamikor tenyésztő volt, de
de én úgy gondolom, hogy aki szeretne mondjuk tényleg egy jó kutyát vásárolni, ugye az nem ilyen körülmények között veszi. Olyan árakat mondott, ugye 2-3 ezer euró is elhangzott. Én úgy gondolom, hogy azért már tényleg olyan kutyákat lehet venni, amik le vannak szűrve, és rájöttek a szaporítók is, hogy ők is magas árat mondanak, és akkor el fogják hinni az emberek, hogy ezek tényleg jó kutyák, szóval vékony jégen táncolunk itt, nagyon-nagyon nehezen mutatta meg végül neked azt, hogy a kutyák hol vannak. Szóval, hogy akinek nincs rejtegetni való, akkor kinyitja az ajtót, legalábbis én így gondolom, és akkor gyertek, nézzetek körül. Nem az volt nekem a meggyőződésem, hogy ő tényleg tenyésztő lenne. Most elkezdik kihozni a kutyákat? Igen. Az elmúlt 3 hétben kaptunk egy bejelentést Bugacnak az egyik tanyájára, hogy itt van 6 darab kutya láncon, rossz körülmények között. Szegedre volt 3 héttel ezelőtt dolgunk, és megálltunk itt a tanyán, és innen, ahogy beláttunk, láttuk, hogy a kutyák ki vannak kötve, és sokkal több kutyáról van szó, mint amiről mi értesítést kaptunk, és onnantól elkezdtünk foglalkozni az üggyel, kihívtuk akkor a rendőrséget, az állatorvost, és akkor ott megállapították, hogy közel 60 és 80 közötti létszám bulltípusú kutyák vannak itt. Ezek alultápláltak voltak, betegek voltak, vakok voltak, éheztetve voltak, felfekvéseik voltak, nyílt sebeik voltak. Kutya, aki bent van, egy öreg mama kutya, melleit lehet látni, nem kevés almot már lehozott, és ő nagyon szereti, de 2017 óta nincsen oltva a kutya. Ők nekünk folyamatosan azt mondták, hogy ők hobbi menhely. Volt olyan, hogy azt mondták, hogy Hollandiából verekedtetésből mentették a kutyákat, amelyik kutyára azt mondják, hogy az agresszív és veszélyes emberre, itt egyik állat sem volt veszélyes emberre. Ők nem értik meg. Ők szerintük itt nincs probléma. Ez a legszörnyűbb. 38 szervezet vette át a kutyáidat. 9 millió forintot fizettek ki. Ezek az állatok elmennek tőled. Mit akarsz? Megszabadulnak tőled, érted? Melyik? Mert egy állatkínzó van. Te vagy. Te. Majd kiderül, majd az Isten dönt. Isten dönt? Majd az Isten Te dönt. hasonlít az Jézusra, akkor te vagy itt. Te azt mondtad, hogy imádkoztál miattunk, hogy mentsük meg az állataidat. Hála jó Isten, hogy nem lesz többet itt állat. Nem fogtok tudni kínozni állatokat. Őszinte leszek, hogyha most nekem az van, hogy én nekem be kell mennem egy ingatlanra, és ott szenved egy állat, és le kell vágni a láncról, le kell szedni a zsinórról, kell neki élelmet, vizet adni, nem fog érdekelni, hogy én ott magállagsértést követek el, és ezért megbüntetnek. Vállalom érte a felelősséget, illetve a csoporttársaim is vállalják. Mi azt tűztük ki, hogy egy állatot meg kell menteni, azt meg kell menteni. Ha nem enged be minket, mint hogy itt sem enged be minket az illető, akkor addig ütjük a hatóságokat, addig kiabálunk, addig kérjük a sajtót, addig megyünk, amíg nincs megoldva. Gyere barátom, oda be! Ezt is. Mi legelőször a kormányhivatalhoz fordultunk, itt van a hatósági állatorvos, illetve a kormányhivataltól is itt van egy hölgy, ők végig az elejétől kezdve itt voltak, illetve most harmadszor megkerestük Bugac településnek a jegyzőjét, aki itt van velünk a helyszínen, polgármester úrral is beszéltünk, és ők amit szeretnének, hogy 8 évre el legyenek tiltva az állattartástól, és az összes szorzót megszorozva kb. 16 millió forintos bírság jött ki nekik, és ők mondták, hogy ha ő hozzájuk kerülne az ügy, akkor ők kitennék ezt az összeget erre a tanyára, és mi nagyon bízunk benne, hogy el fog jutni ez a büntetés hozzájuk. Az utolsó 13 darab kutyát hozzuk el, 71 darab kutyát mentettünk meg a bugaci tanyáról. Ez a 13 kutya egy menhelyre fog kerülni, de rengeteg szervezet vett át párosával, vagy pedig sokkal több létszámban állatokat. Én úgy gondolom, hogy ez egy szaporító telepnek is kimondható horrortanya, azért, mert most jelen pillanatban nem találtunk kiskutyákat, azért 90% a szuka, mindegyiknek lóg a cicije, és voltak kiskutyák, 8-10 hónaposokat elhoztunk, nem tudom, hogy az előző szülésből ő most adott el kutyákat, ki fogjuk rakni az úriembernek az arcát a Facebook oldalunkra, és meg fogjuk kérni a követőinket, hogy osszák szét az egész internet világába, hogy keressük azokat az embereket, akik innen Bugacról vásároltak bulltípusú kutyát.
ahhoz, hogy valaki kutyázni kezdjen, nem kell túl sok engedélyt beszereznie. És innentől viszont aközött, hogy valakit tenyésztőnek vagy szaporítónak hívunk, már nincs egyértelmű határvonal. Viszont minél több gyanús dolgot veszünk észre, például hiányzó orvosi papírokat, rossz tartási körülményeket, vagy hogy nem világos, hogy honnan származik a kutya, akit meg akarunk venni, annál valószínűbb, hogy szaporítóval van dolgunk. És ezt minél nagyobb mennyiségben csinálják, annál könnyebb kiszúrni, hogy kivel állunk szemben. Ezeken a telepeken akár több száz kutyát is tarthatnak, például a családi ház udvarán, egy külön erre kialakított területen, vagy szélsőséges esetben akár egy erdő mélyén. A nagyobb egyedszám viszont sokkal több gonddal jár, ezért ezeknél a telepeknél még látványosabb, ha rossz körülmények között tartják az állatokat. 2020-ban egy karcagi szaporítónál találtak 148 kutyát. Az állatok rossz körülmények között éltek. Voltak kutyák, amiket hűtőládában találtak meg. De az ügy igazi kegyetlensége az volt, hogy a kutyák többségének elvágták a hangszálát. Az állatkínzások közül az egyik legsúlyosabb talán az, amikor elvágják a kutyák hangszálát. Ez Magyarországon olyan értelemben illegális műtét, hogy természetesen ennek vannak javallatai, daganat, sérülés esetén, stb. Nyilván műtétet kell végezni, de itt arról van szó, hogy ezeket az állatokat, a szülő állatokat el akarják némítani, hogy a szomszédok ne hallják, hogy ugatnak. Kisfehér, aki eléggé tart az idegenektől, szintén Karcagról van, tavaly került hozzánk ugye egy szaporító telepről, ő is hangszálcsonkított. Szegény egyébként lelkileg is ezt eléggé megsínli, mert elég sűrűn van az, hogy próbál ugatni, és ő magát zavarja, hogy nem tud olyan erővel ugatni. Hála Istennek, magyar állatorvos ezt a műtétet már nem csinálja, úgyhogy tudjuk, hogy jár be valaki, aki vagdossa át a hangszalagot, gyakorlatilag benyúl a szikével és kettévágja, aztán, hogyha jön vele egy kis ez az, akkor úgy járt a kutya, hogy nem tud nyelni. Ha 100 kutya ugat az udvar végében, az bizony felhívja ugye a szomszédoknak a figyelmét, vagy esetleg a járókelőkét. És onnantól kezdve ugye jelentést tehetnek. Most nyilván az folyamodik ilyen eljáráshoz, akinek van takargatni valója. Az elmúlt évek egyik legnagyobb ügye a nyírbogáti szaporítótelep felszámolása volt. Innen 2019-ben több mint 100 borzasztó körülmények között tartott állatot mentett ki több állatvédő szervezet. Kárpáti Dalma állatorvos is segített a helyszínen a kutyák ellátásában. Az egész úgy nézett ki, mintha egy szeméttelepre menne be az ember, hogyha azt mondom, hogy ott vagyunk úgy, hogy nincsenek ott kutyák, akkor azt hiszem, hogy itt nem lakik senki. Volt olyan kutya, aki Hőguta közeli állapotban volt. Nagyon sok kutyájuk volt bőrbeteg, ami azt jelenti, hogy egyáltalán nem volt sok kutyán semmiféle szőr, a bőre is így pikkelyekben vált le, illetve iszonyat soványak voltak. Az állatkínzási ügyben gyakorlatilag a nyomozás nagy részében nem tett vallomást. Kutya mióta táplálható kukoricadarával? Hát ez úgy volt, hogy meg volt ők a nagy tűzbaszállás, vagy tűzbe meg volt ők a hús. Igen. Bele volt élve 56 kiló hús. A teles darálva teljesen forrán legapróbb szemcsére a kukorica. Igen. Meg főzve hússal együtt. Hát ott ennek a fogyasztása is jobb, ha így szeretem, akkor szerintem az állatnak is jobb. Ezek az állatok ilyen kukoricadarálékkal voltak etett volajjal összekeverve. Azt hiszem, hogy nem kell mondanom, hogy ez nem így az ideális étrend egy kutyának, főleg nem ugye egy tenyész kutyának, mert ugye az lett volna ezeknek az állatoknak a szerepe. Ezek a kutyák eladás céljából kerültek szaporításra? Nem kereskedtünk ezekkel. Értem. Tehát az összes kutyát ön akarta tartani. Mi volt ennek az oka, hogy több volt a női ivarú kutya? Hát így alakult, így jött össze. Tehát ez a véletlennek köszönhető, hogy igen. Megismerkedésünket követően
kezdett el állattenyésztéssel foglalkozni. Azt mondta, hogy fiasztatja a kutyákat, és a kicsiket majd eladja. Kutyák értékesítéséből származó pénzből én semmit nem kaptam. Úgy működött a dolog nálunk, hogy csak volt pénze, ő bevásárolt otthonra is, ételt meg a kutyáknak is. Most akkor ő mondott igazat, vagy ön? Ki mondott igazat, mert ellentét van a nyilatkozatok között. Ő vagy ön mondott igazat? A telepet az előbb látott pár üzemeltette, akik a 2019-es eset után összesen 3.350.000 forint büntetést kaptak. Egy évvel később kiderült, hogy újra kutyázni kezdtek. Mindenki azt hitte, hogy jó, hát akkor menni fog az eljárás, és hasonló ügy lesz, mint a többi, hát hogy csak nem fognak még egyszer állat közelébe menni. Jöttek egyszer csak a hírek, hogy hát megint kutyák vannak ugyanezeknél az embereknél, csak most éppen másik helyen. Tehát amit így nem hiszel el, hogy ez most tényleg, most megint. Nem lett eltiltva az állattartástól, ami elég érdekes szerintem, mert hogy jövőre, ugye 2020-ba visszamentünk, és ugyanezt eljátszottuk Pepitába. Újított a fiatalember, és most már nagy testű kutyáik is voltak. Az egész kutyagyártásnak az egyik rákfenéje, hogy nem kapták, nem csípték el időben az egész folyamatot azok a hatóság és más szereplők, akik ellenőrizhették volna. Na most a nyírbogáti szaporító telep az egy tipikus ilyen dolog, az ugye megtörtént egy felszámolás az előző nyáron, majd hát nem tudok másképp fogalmazni, gyakorlatilag a helyi hatóságok nézték végig, ahogy újra fölépíti a telepét, és ugye rákövetkező egy év múlva, következő nyáron ugye megint ki kellett menni, és ugye akkor már nem csak kutyák voltak, hanem ugye idézőjeles érdekességként ugye például a kecskék, mert hogy ugye azoknak a kutyáknak a tejét, anya állatoknak a tejét pótolta a kecske tejjel, akik már képtelenek voltak felnevelni a saját almokat, amit lehoztak. A vád szerint a kutyák szaporításával foglalkozó pár borzasztó körülmények között tartotta az állatokat. Első fokon ma döntött a bíróság az ügyben. 3 év szabadságvesztés büntetése és 3 év közügyektől eltiltás büntetése ítéli. A férfi párja 1,5 évet kapott. A magyar állatvédelmi törvények azok nemzetközi viszonylatban is jónak mondhatók. Itt az ellenőrzéssel van probléma, a betartatással van probléma, és a jogalkalmazással van probléma. A jegyzőknek a feladata lenne a legtöbb esetben ezeknek a szaporító telepeknek az ellenőrzése és a felfedezése, és egyszerűen szakértelmük sincs, kapacitásuk sincs, és nagyon sok esetben akaratuk sincs hozzá. Teljesen jók a jogszabályok, végre kell őket hajtani, hozzá kell tenni, hogy nagyon sok helyen nagyon kevés ember foglalkozik ezzel, mit tudom én, mondjuk van, hogy hivatalokban csak egy-egy ember, nincs olyan telep, ahova el lehet rakni mondjuk egy lefoglalás során elvitt állományt, kevés a pénz, ugye ilyen előlegezett tartási költségekre alig-alig, tehát hogy egy rendőrségből, meg egy bíróságból is úgy kell gyakorlatilag idézőesen kiverni a tartási költségeket. Amíg ellenőrzés, amíg szankcionálás nincsen, addig ezek fent fognak maradni. A szaporítók és a kereskedők egy jól kiépült kapcsolatrendszerben működnek. Legtöbben zárt Viber csoportban árulják vagy veszik meg a kutyákat. Egy nap alatt akár több 100 hirdetési poszt is kikerül egy-egy csoportba. De persze a szaporítók máshogy is értékesítik az állataikat. Az átlagos vásárlót, aki csak egy kutyakölyköt szeretne házi kedvencnek, az állatvásárokban is könnyen el lehet érni. Mi is megnéztük a dabasi állatvásárt még a karácsonyi roham egyik hétvégéjén az állatmentő szolgálattal együtt, rejtett kamerával. Mit a téveget, mikor látszol? Essék, éláratok a kutyuk, sokszor volt a csippel. 10 évvel ezelőtti áron 3-szor volt a csippelve. Egy 50-es az irányára. Az úgynevezett akciós kutyák után chip nélküli kölyköket találtunk. De még ezekben, de szeretném nagyon, hogy ezek a kutyák visszakerülnének az autóba. A kutyák nincsenek jól ellenség. Tehát még erősebb dolgom mondom, hogy Magyarországon kizárólag csippel rendelkező kutya cserélhet gazdát 8 hetes kora után. De ezek a kölykök nem voltak még 8 hetesek, és csippelve sem voltak. Ezért távoztak az árusítók ilyen gyorsan a figyelmeztetés után.
Nem sokkal később vágott fülű kölyköket találtunk. Régebben a fajta jelleg erősítése miatt csonkították a kutyákat, de ezt ma már törvény tiltja Magyarországon. Kizárólag egészségügyi indokkal lehet megtenni. Komolyan? És ezt tudod, hogy nem lehet levágatni ezeknek a fajtáknak? Nem lehet levágatni. Tiltott Magyarországon. Azon ne törődjél. Nyugodtan. De ne nyomkálj az internet. Menjél messzebbre. Nyugodtan hívhatod, mert rendőr. Nyugodtan hívhatod meg, és családrendőr. Nyugodtan hívhatod. Később kiderült, hogy a nő, aki árulta a kutyákat, tényleg rendőr. Az állatmentő szolgálat egy másik rendőrt hívott, de több mint 1 órányi várakozás után sem jelent meg senki. Eközben viszont megtudták a vásárban, hogy megjelentek az állatvédők, ezért a legtöbb kutyaárus összepakolt és elment. Elsőként a csonkított fülű kutyások. Néhány nappal később megtaláltuk a vágott fülű kutyákat árusító rendőrnő hirdetését a Jófogáson is. Ezt a platformot már ritkábban használják, mert a Jófogás szigorított a hirdetési feltételeken, de ettől még gyakran bele lehet futni olyanokba, akik teljes almokat keresnek, tehát az összes párhetes kölyköt szeretnék felvásárolni. Kutyatulajdonosként hívtunk fel néhány hirdetőt, hogy megtudjuk, milyen céllal keresik a kölyköket. Külföldre mennek családokhoz. Külföldre fognak kerülni, most mondom akkor Németországban mennek ki a kutyák. Több partnerünk van Európában, illetve a tengeren túlon is. Mert az igazán nagy bevétel nem is az itthon eladott, hanem a külföldre exportált kutyákban van. Teáscsésze méretű kicsi kutyákat, azokat bármikor el lehet adni, és ez is a nagy probléma, hogy nem csak Magyarországon van erre igény, hanem Németországban, Olaszországban, Angliában, Hollandiában, mindenhol ezeket vásárolják, és főleg azért viszik innét, mert ezekben az országokban az ivartalanítás, ami egy borzalmasan fontos dolog lenne, sokkal elterjedtebb, mint nálunk, tehát nincsen szaporulat. És főleg nincs rossz minőségű szaporulat. Tehát ott általában a minőségi kutyákat tenyésztik, mert azt megéri, amelyik nem minőségi, az ivartalanítva van, ezért viszik a mentett kutyákat is a menhelyekről, mert nincsen kutya ott, és ezért viszik ezeket a cuki-mukinak tűnő szerencsétlen kis betegséggel terhelt kölyköket is tőlünk. Most tele van a nemzetközi állatvédő szervezetek oldala, meg a sajtó, meg minden azzal, hogy Magyarország sajnos beteg kutyák tömegeivel árasztja el a külföldöt, amihez hozzá kell tennem, az nagyon fontos, hogy ugye kereslet nélkül nincsen kínálat, tehát az is ugyanolyan hibás valamilyen szempontból, aki több ezer euróért megvesz egy ilyen bizonytalan hátterű kutyát. Nagyon olcsók vagyunk, szóval nálunk egy kis kutyát felvásárolni, akár tényleg ezektől a nénitől, bácsitól, aki odaadja 30 000 forintért, és már nagyon boldog, és ezeket a kutyákat kint 1000 eurókért adják el, szóval, hogy itt azért elég nagy az árrés. Persze a kutyaexportnak van egy hivatalos útja. Épp azért, hogy az illegális kereskedelmet megfékezzék, és az Európai Unió országainak többségében megegyezik, hogy mire van szüksége egy kutyának ahhoz, hogy külföldre szállítsák. Mindenképpen kell mikrocsippel rendelkeznie, szüksége van útlevélre, érvényes veszettség elleni oltásra, és a legtöbb európai országban 15 hetesnél fiatalabb kutya nem utazhat. Ezen kívül a kereskedelmi céllal szállított kutyáknak mindenképpen kell rendelkeznie Traces engedéllyel, amely az állat nyomon követését biztosítja. De ennél a bonyolult hivatalos útnál van egy egyszerű megoldás is. Lefizetni az állatorvost. Nekem is, mint állatorvosnak van X útlevelem, az enyém, azt más nem állíthatja ki. Így van mindenki másnak is, aki berendeli a kamarától. Akár kiadják sajnos úgy is ma Magyarországon ezeket az útleveleket, hogy csak lepecsételik, és lesz, ami lesz. Vannak olyan állatorvosok, minden megyében most már gyakorlatilag név szerint tudható, hogy kik ők. Sajnos hatósági állatorvosokról is beszélünk, akik ugye benne vannak ebben az úgynevezett papírozásban, hogy azt mondja, bejelentkezik hozzá a felvásárló vagy a kereskedő, hogy holnapra kell nekem 50 útlevél. És akkor ő anélkül, hogy látott volna 50 darab kutyát, akkor ugye elindul a folyamat, hogy fölregisztrálja ebbe a PETVET rendszerben, elkezdi kiállítani az útleveleket. Miután az állatorvos lepapírozta a kutyát, az adott térség járási hivatalán a sor. Itt egy hatósági állatorvosnak kell engedélyeznie a szállítást. Tehát a kutya papírjainak 2 állatorvoson is át kell mennie. Hogyha az egész rendszer tényleg flottul működne,
akkor én úgy gondolom, hogy nem mehetnek ki, nem utazhatnak ki olyan állatok az országból, amik alapvetően illegális kereskedelemből származnak. Megvan a jogszabályokban az a lépcsőfok, hogy a kutya bizonyos korában minek kell teljesülnie. És a kutya korához kell igazítani ugye a kiszállítást. És itt teljesen megfordítódik az egész helyzet, mert igazából a kiszállításhoz van igazítva a kutyának a kora. Ezt a 15 hetes kort ezt nagyon szeretnék elkerülni, mert például Olaszországban egy csomó kutya állatkereskedésbe megy, pet shopokba, ahol minél kisebb és cukibb, annál könnyebben elviszik. A hasamra ütök, és bármit is mondhatok, hogy Fifike mikor született. Mert senki nem fogja azt mondani, hogy nem akkor született. Eladhatóbbak, hogyha kisebbek, mert egy fél éves kutyát nem nagyon fognak külföldön sem megvenni. Tehát egyes állatorvosok nem csak a kutyák orvosi papírjait hamisítják meg, hanem magával a születési dátummal is játszanak. A fiatal kutyákat papíron megöregítik csak azért, hogy ki lehessen vinni, és jobban el lehessen adni őket. Az a probléma, hogy nagyon sokszor még tejfog nélküli, tehát a 4-5 hetes kort el nem érő kiskutyákat, amit nem választhattak volna el az anyjától, és aminek még nem lehet semmiféle oltása, visznek ki az országból 15 hetes papírokkal, oltásokkal, mindennel, ami azon kívül, hogy csalás, és azon kívül, hogy egy merénylet az állat ellen, azon kívül magánokirat-hamisítás és közokirat-hamisítás is. Az illegális kereskedelem megakadályozásában a NAV is részt vesz. Bár nem kifejezetten a kutyaszállítmányokat kell ellenőrizniük, egyre többször találnak olyan kutyákat a megállított autókban, amiket hamis papírokkal szállítanak. Őket is a strádán találták meg egy szokásos ellenőrzési út során. A kutyákkal nem voltak megfelelő dokumentumok, és ilyen esetben minket rögtön értesítenek. Nyúlszállító ketresz, tehát ez a műanyag aljú, amit bármelyik állatkereskedésben látunk, fém tetővel, és ebbe voltak bezsúfolva a kiskutyák. A 6 kutyához volt 5 darab útlevél, és a navos fiúknak ugye az volt a feltűnő, hogy 1 éves kutyákra szólt az útlevél, és hát azt még ők is látták annak ellenére, hogy nem nagyon-nagyon rutinos kutyások, hogy ezek a kutyák biztos, hogy nincsenek 1 évesek. A kis fehérek, ők a 4 hetes kategória, a sötétebbik azok egy 6 hetes kategória, tehát itt látszik, hogy ez a pár nap alatt kinövő fogacskánk még most kezd el kijönni, tehát ők a nagyon pici, maximum 4 hetes kategória. Természetesen mikrochip nem volt bennük, az útlevelek nem rájuk szóltak, és ezzel próbálták meg őket kivinni. Akik szállították a kutyákat, ugye a szokásos, amit mindenki elmond, hogy ők csak fuvarosok. Tehát ők csak fölveszik a szállítmányt, és Olaszország lett volna a végcél. Annyit lehet tudni, Romániából indultak, de más adatot nem adtak meg. Amikor nincs mögötte teljesen biztos orvosi dokumentum, ami igazolná, hogy bármilyen oltást kapott, akkor ezt úgy tekintjük, mintha nulláról indulnánk. Úgyhogy náluk is a legelejéről indultak el a kezelések, és hát végig fogjuk vinni ugye az ilyen korszakásos kezeléseket. Sokszor van az, hogy nincsenek itatva, etetve rendesen, akkor mondjuk kiszáradva jönnek, infúzióra kerülnek rögtön a kölykök, vagy ténylegesen olyan szinten vízfejűek, hogy akár idegrendszeri tüneteik vannak. De hát ez nem zavaró, hisz 30 000-ért benézik ezt a kis kárt, ami keletkezik, mire kimennek a kutyák külföldre, vagy kiérnek egész pontosan. Ezek nem kapnak oltást. Tehát amelyiknél le is van könyvelve, hogy ő 15 hetes és megkapott, nem tudom, 2 parvó elleni, egy kombinát, meg egy veszettség elleni oltást, azokban sincs semmi, mert ilyen korban még be se lehet adni ezeket a oltásokat. Tehát nem védettek a betegségekkel szemben, és semmiféle olyan viselkedésformát, amit egy kölyökkutyának tanúsítania kéne, nem tudnak megtanulni. Az elmúlt időszakban több állatorvos neve is felmerült, hogy valamilyen formában segíthettek papírok elintézésében. Az egyik eset Hatházi Ákos országgyűlési képviselőhöz köthető, aki az információk szerint 101 kutyának állított ki útlevelet képviselői mandátuma mellett. Csak hogy törvényi szabályozás miatt a képviselői hivatása mellett ezt nem tehette volna meg, mert országgyűlési képviselőként nem folytathatnak kereső tevékenységet. Egy állatorvosi rendelőm van, tehát teljesen legálisan van egy cégem,
nem tettem át, nem tudom, más névre, feleségem nevémre, apukám nevére, ő is abban résztulajdonos, és ez a rendelő, ez teljesen legálisan adhat ki útleveleket, és az is teljesen normális, meg is kérdeztük a kamarától, hogy ilyenkor, amit úgymond az én nevemre lerendelnek útlevelet, ezt amikor a kollégák kiállítják, megnézik, hogy arról a kutyáról van-e szó, és bejegyzést tesznek, akkor ezt az én pecsétemet használják. Hatházi Ákos ügyéről megkérdeztük az állatorvosi kamara elnökét. Dr. Gönci Gábor azt mondta, hogy Hatházi nem használhatta volna a pecsétjét semmilyen szolgáltatói tevékenységhez, így útlevelek kiállításához sem. Hatházi az etikai vizsgálat végén 600 000 forintos bírságot kapott. De az alacsony útlevélszám és az etikai bizottság határozata alapján úgy tűnik, hogy valójában nem kapcsolódik a kutyakereskedelemhez. Ez nem mondom, hogy nem fájt, amikor ugye a kutyaszaporítással kapcsolatban hoztak. Sajnos vannak olyan kollégák tényleg, akik ezeknek a szaporítóknak aládolgoznak, és nem mondom, hogy nem probléma a kutyaszaporítás Magyarországon. Egy másik fontos eset már egy megyei főállatorvoshoz köthető. Tavaly nyáron került előzetes letartóztatásba a Békés megyei hatósági főállatorvos, dr. Bakos Pál, akit a gyanú szerint megvesztegettek, hogy vizsgálat nélkül engedélyezze kutyák szállítását. A hatósági főállatorvost azóta kiengedték az előzetesből, és jelenleg magánállatorvosként praktizál, de akár 5-10 évig terjedő szabadságvesztésre is ítélhetik. Telefonon kerestük Bakos Pált, aki elmondta, hogy az ügy lezárása után szívesen ad interjút, de a folyamatban lévő ügyéről nem beszélhet. Már több évvel ezelőtt kaptunk Franciaországból több útlevelet. Az ottani állatvédők kerestek meg minket, mert epilepsziás, csibava jellegű kutyákat adtak le hozzájuk, vagy keverékkutyákat, tehát ilyen nagyobb testre növő, ám kis testű fajkutyaként megvásárolt kutyákat, és eléggé meglepődtünk, mert hogy az útlevelekben a név megegyezett az egyik településnek a polgármesterével. Én egy picike városnak voltam az állatorvos, aki relatíva a kisvároshoz képest relatíva több kutyát exportált, ennek már vége van. Ő is egy olyan politikus, aki körül nagyobb érdeklődés alakult ki az elmúlt években. Dr. Vas Péter állatorvos, a Baranya megyei Szigetvár független polgármestere 2014. októbere és 2020. decembere között 14.160 útlevelet állított ki kutyáknak. Én korábban dolgoztam állatorvosi rendelőbe, nekünk így a fél éves rendelésünk szerintem ilyen 30 útlevél volt. Szerintem ez irreális, hogy bárki is elhiggye, hogy ez igaz és valós, és emögött valódi olyan munka áll, amit ez megkövetel. A 14 000-es szám csak úgy jön neki, ha Vas rendelőjében abban a 6 évben minden egyes nap, a hétvégékkel együtt legalább 5 kutyának állítottak volna ki útlevelet, persze miután elvégezték volna az ahhoz szükséges vizsgálatokat is. Egy átlag praxisban szerintem ez nem fordul elő. Tehát itt egyértelmű az, hogy kifejezetten kereskedőkkel dolgozott együtt, meg hát nyilván mi ezt láttuk ugye az útlevelekben is, hogy kereskedők nevére szóltak ezek a dokumentumok. Ön 2014. október eleje óta 2020. december végéig kiállított 14.160 útlevelet. Bocsánat, az én nevem alatt ment, most ezen is változtattunk. A dolog lényege az, hogy ebben 4 állatorvos volt akkor benne. A fiam volt benne, egy nyugdíjas kollégánk Pécsről, a menyem és szerény személyem. Amikor egy megrendelés folyik egy magyar állatorvosi kamarától, és megrendeljük az útleveleket, az okmányokat, arra mindig meg kell adni egy pecsétszámot. Erre az én pecsétszámot adtuk meg. Most már nem adjuk meg az én pecsétszámomat, hanem a fiam pecsétszámát adjuk meg, tehát ezen is változtattunk. Szóval Vas állítása szerint csak az volt a gond, hogy az állatorvosaik az ő pecsétjét használták minden útlevél kiállításánál, és emiatt jött ki a 14 000-es szám. Mivel a Kabocs Kft. A bonyolítója technikailag, anyagilag az egésznek, ezért csak egyszerűbb, hogyha egy pecsétszám alatt van ki, mert akkor nem kell a 3 listát nézegetni, hogy ez most a melyik pecsét alatt ment ki. Kiment alatt az egyik pecsét alatt, és akkor könnyebb volt a nyilvántartás, hogy úgy mondjam, nyomon követése. Ha ő nincs alkalmazására a cégben, és nem is tulajdonos, akkor ő hogyan pecsételheti le a cég? Mert fizetem a kamarai tagdíjat, megvan a pecsétem, és tulajdonképpen a Kapocs Kft., mikor kiállítja a számlát a gazdának, az általam mondjuk megcsinált papírokat leszámláz, és a cégnek befolyik a logikus. Ilyen egyszerű. Tehát a kamarai bélyegzőm nincs, most azon erőködnek egyébként, hogy azt visszavonják.
Van ez az érdekes kimenekülési útvonala ugye a Vas Péter magyarázatának. Ő ugye fölfüggesztette a tevékenységét, tehát jelenleg nem praktizál, ugyanakkor mivel ugye fizeti a kamarai tagdíjat, ezért ugye a pecsétjét nem adta le, nem kellett leadnia, azt ő megtarthatja, de hát ugye logikailag, mivel ugye nem praktizál, ezért nem is használhatja, vagy hát elvileg nem használhatná. 2021 tavaszán Fülöp Erik volt független országgyűlési képviselő, etikai panaszt nyújtott be a Magyar Állatorvosi Kamarának dr. Vas Péter ügyében. Az Állatorvosi Kamara elnöke szerint viszont a vizsgálat el sem indult, mert Fülöp Erik nem fizette be az eljárási költséget. Az önkormányzati törvényben szerepeltek szerint egy polgármester a hivatali tisztsége mellett nem folytathat keresőtevékenységet, sőt nem lehet tagja a gazdasági társaságnak sem. Ezért az állatmentő szolgálat összeférhetetlenségi eljárást kezdeményezett a polgármesterrel szemben a helyi önkormányzatnál. Pedig Vas szerint már nincs semmi kivetnivaló. Kapocs Kft-ből kiléptem, a 3 fiamra átoltam a tulajdonjogot. A menyem lett az ügyvezető igazgató, meg az én jelenlegi élettársam, ezeknek van aláírási joga. Nincs fizetésem, ki vagyok jelentve, tehát nincs jövedelmem, semmi nincs belőle, de bocsánat, kérek, azt szoktam mondani, hogy önök értelmes embernek tűnnek. Ha van egy normális fia, akkor nem mindegy, hogy ki a faszom kapja a fizetést. A cég nevére van megvéve a seggem alatt levő autó. Az tankol, az javít, abba elvég is, hagyják őszinte. Ilyen időskorban, hogyha 62 éves koromban, 39 éves non-stop melóval, 4 év egyetem hozzá van téve, tehát 43 éves munkaviszonyt visszaigazolt a nyugdíjintézet. Ha én ebből nem tudok nagyjából normálisan a polgármesteri fizetésből megélni, úgyhogy mind a 3 gyerekemnek van jövedelme, akkor menjek a picsába. Érdekes dolgok láncolata alakult ki. Első körben egy ügyrendi bizottság ült össze, ami úgy döntött egyébként ennek a politikai tisztségviselőnek a volt felesége elnökletével, tehát az összeférhetetlensége, hogy így mondjam, hogy hát nincs itt semmi látnivaló, semmi probléma ezzel, nem jogszabálysértő meg semmi. Nem tartja egy kicsit furcsának, hogy indul el egy összeférhetetlenségi eljárás, és aztán az ön volt felesége vizsgálja ki ezt az ügyet? Bocsánat, nem a volt feleségem, ebben a bizottságban 5-en vannak. Tehát, hogyha az 5 emberből 4 úgy szavazott volna, ahogy nem szavaztak, akkor értelemszerűen összeférhetetlennek találták volna az én tevékenységemet. Ha tudná, hogy alapvetően mi hogy váltunk el a feleségemtől, akkor valószínűleg nem rakná fel ezt a kérdést. Nézzek, az, hogy külső szemmel önöknek ez visszás vagy nem, azt természetesen joga van mindenkinek eldönteni. Én azt gondolom, hogy a feleségem azt a falusi becsületét, amit ő is hozott, nem adja oda. Ő úgy dönt, ahogy az apja anyja akarta. Tisztességesen. Az állatvédő szervezet végül kormányhivatalhoz is fordult, a kormányhivatal visszautalta kvázi ezt az önkormányzat, nem tudom, feladatkörébe, hogy hát ez az ő, tehát ugye képviselőtestület meg bizottság feladata erről dönteni. Ők így döntöttek, készpont. Utána kezdődött ilyen informális, félinformális tájékozódás gyakorlatilag az egész megyében, hogy akkor mit lehet még tenni. Lehet szemérmeskedni, de minek, tehát hogy őszintén kell beszélni. Nyilván Vas Péter adott valamilyen oldalnak képviselője, és hát nyilván megkerestük a másik oldal képviselőit, és akkor igazából ilyen elég fura, ilyen ellentmondásos infók jöttek, hogy jó, hát, hogy Vas Péterrel nem jó kezdeni, mert hogy mekkora hatalma van a megyében, meg mindenkivel jó viszonyt ápol, meg hogy igazából tök mindegy, hogy nincsenek ilyenek, hogy oldalak, meg egyik oldal, másik oldal, hanem hogy mindegyik oldal nagy békébe, barátságban, nem tudom, együttműködésbe dolgozik a megye érdekeiért. Összesen 2 összeférhetetlenségi eljárást kezdeményeztek 2020-ban és 2021-ben. Ezek közül egyikben sem találták jogsértőnek Vas tevékenységét. Határozott a képviselőtestület a polgármester és összeférhetetlenségi eljárás eredményéről, amely alapján a képviselőtestület az összeférhetetlenség megállapításának mellőzéséről döntött. Érdekesség, hogy Vas 2020. februárjában lépett ki a cégéből, a Kapocs Kft-ből, pont abban az időszakban, amikor az első összeférhetetlenségi eljárás indult. Hogyha csak így a kamarai irányára számolok, hát nem tudom, így 14 000-szer, tehát ilyen 7-8 ezer forint, és ez csak az útlevél. Hogy engem mindenki, akárhány évesig húzgált, így végighozza, mint egy szaros rongyot ebbe az országba végig azért, hogy most a Vas mit csinált? Nem.
Semmit nem állítottunk ki úgy, amit nem rendeltünk meg hivatalosan. Semmit nem küldtünk el úgy exportra, hogy ne lett volna hozzá a hivatalos papír. Az állatorvosi kamara szerint Vas Péter tevékenységével mindenképp gond van, mert ha Vas nem praktizált, akkor más sem használhatta volna a pecsétjét, ami nem is szerepelhetne 14 000 kutya útlevelén. Ha viszont praktizált, azt meg nem tehette volna meg a polgármesteri pozíciója mellett. Ön a polgármestersége óta akkor azt mondja, hogy nem praktizált egyáltalán? Az, hogy én jelen vagyok bizonyos feladatoknál, ez igaz, de azt a bizonyos, azért gondoljanak bele, hogy reggel 8-tól délután 4-ig bent ülök egy hivatalba. Na most ez a szakma, ez egy szolgáltatói szakma. Tehát, hogyha engem, mint átorvos fölhívnak, hogy ellik a tehenem vagy a lovam, és én azt mondom, hogy majd este 6 után vagy 4 után kimegyek, az nem ilyen. A biológia az nem ilyen. Amikor menni kell, akkor menni kell. Hallgassak, ragasszam be a számat, menjek ki, amikor bent dolgoznak. Ne szóljak a saját gyerekemhez, meg a saját menyemhez. Azért, mert ez valakinek valahol ott, mert szóltak neki, hogy ne tetszen, akkor nem tetszik. És akkor ez így jó. Szerintem nem jó. Mire ez bebizonyítja bárki is, hogy én összeférhetetlen vagyok, az legalább 1 év. Vagy 2. Utána meg már jönnek a polgármesteri választások. Én meg 65 éves leszek. Pár hete megkérdeztük a Nébihet, hogy Vas Péter kilépése óta hány útlevelet állítottak ki a fia pecsétjével ugyanabban a rendelőben. 2020-21-ben 2 év alatt 1171-et, ami arányaiban is a töredéke a korábbi 14 000-es számnak. A rendszer következő állomásai a kereskedők, akik a szaporítóktól felvásárolt kutyákat szállítják külföldre. A kereskedők valójában sok különböző folyamatban vehetnek részt. Van, aki csak a kutyák összegyűjtésével foglalkozik. Van, aki kisebb vagy nagyobb telepen tartja is őket, és van, aki elviszi egészen a leendő külföldi gazda ajtajáig. Az Elite Dog egy olyan cég, ami mind a 3 feladattal foglalkozik, és ezen kívül még szaporítanak is. Ez a cég alig néhány kilométerre a magyar határtól Szlovákiában működik, a telephelyük pedig elsőre inkább egy gyár hangár épületéhez hasonlít. Azonban árulkodó jel az a kenelsor, ami az épület mellett húzódik. A szlovák cég kutyákat exportál elsősorban nyugat-európai országokba több 100 000 forintért 1000-1400 eurós áron, ami attól is függ, hogy a vásárló kér-e házhoz szállítást. Elutaztunk mi is a szlovákiai Balonyba, hogy egy kölyökkutya iránt érdeklődjünk az Elite Dognál. Rejtett kamerával néztük meg, hogy miket mondanak egy laikus érdeklődőnek. Milyen kutust hozhatunk? Az épületbe, ahol a kutyák vannak, nem mehettünk be. Ezért a helyszínen kellett a weboldalon kiválasztanunk, hogy melyik kölyköket szeretnénk megnézni, amiket kihoznak nekünk a kenelből. Nekem nagyon sokan van. Több. Több születik, vagy miért? Nem, csak igazából majdnem összes művelek fogunk el, szóval. Ja, hogy sok többen akarnak igen, és fölvásároljuk is, szóval. Ja, értem. Osztrákba áruljuk a kutyusokat, meg Svájcban, meg Németország. Ide bejöhetnek. Ja. Azt meg kell csukni az első, egy kicsit hosszós, ne haragudva. Kicsit szakítsam, hát de mit lehet csinálni. Könyvük van nekik, vagy hogy van? Nincs, de van európai basszus és a orvosról. Meg vannak nézve tényleg ez a fajta. A beszélgetés során kiderült, hogy a kölykök hiába kerülnek közel 400 000 forintba, nincs törzskönyvük, csak egy olyan állítólag állatorvos által kiállított papírjuk, ami igazolja, hogy fajtiszták. De valójában nincs olyan papír, ami helyettesíthet egy törzskönyvet. Ő már nagyobb, ugye? Hát igen, de azért olcsó is. Több ilyen által van. 800. Amúgy nagyon helyes és nagyon-nagyon aranyos kutya. Annak ellenére, hogy kiválasztottuk, melyik kutyákat szeretnénk megnézni, kihoztak nekünk egy néhány héttel idősebb spiccet is. Az ilyenkorú kutyákat nehezebben tudják eladni külföldön, mert igaz, hogy még nem töltötte be a 15 hetes kort, ami a legtöbb uniós országban a beutazási kor alsó határa, de már így is túl idősnek számítanak ahhoz, hogy eladják külföldre. Mert mire készhez kapná a vásárló a több mint 1000 eurós kutyáját, addigra a lendő tulajnak már nem elég aranyos ahhoz, hogy megvegye. Most gyorsan becsukni. Aztán, amikor a francia buldogokat néztük, hirtelen ott is előkerült egy pár héttel idősebb kölyök.
A svájci SRF dokumentumfilmesei is foglalkoztak a szlovák Elite Doggal. A filmből kiderül, hogy egy helyi állatkórházban gyakran találkoznak az Elite Dogtól származó kölykökkel, akik különböző fertőzésekkel kerülnek hozzájuk, és ezekbe a fertőzésekbe akár bele is halhatnak. Az Elite Doghoz köthető 500 kutyából összesen 350 esetben találtak szabálytalanságot svájci állatorvosok. Az útlevelekben hamis születési és oltási dátumok szerepeltek. A látogatásunk után felhívtuk az Elite Dog tulajdonosát, hogy mit gondol ezekről a vádakról. Nem igaz, ha ide figyeljen, hát... De hogy ebben szerepelnek ebben a videóban különböző tulajdonosok, akik önöktől... Állatvédőknek köszönhessük. Maga szerint, hogyha betegek lennének a kutyák, akkor vihetnénk Svájcba? Maga szerint. Az nem derül ki, hogy betegek, amikor önök kiszállítják és odaadják és leteszik az ajtó elé? Ide figyeljen, bemegy orvosról, azt mondja, orvos doktor magának, hogy nincs semmi baj, a 2 lít, most meghalt, ennyi, kivisszük Svájcba a kutyát. Mindegy, mikor volt beállítva, elviszik állatorvosról a kutyát, a állatorvos, kelet-európai irányció nem jó, Kelet-Európában semmi se jó, azonnal a kutyát beállítani, a kutyát mindenféle injekcióval beújtsák, a kutyának legyógyítik a immunrendszerét, most megbetegszik. Akkor minden esetben a kinti rossz vakcinázás miatt? Nem, el vagyunk nyomva, tudja, minket kelet-európai kommunisták vagyunk a szemünkben, az itt a legnagyobb baj. Tóth szerint az egész a konkurencia harcról szól, és hogy a tenyésztők valójában nem szeretik az Elite Dogot. Törzslat nélkül egy kutya 50 000, vagy 100 000 forint, vagy 150 000 forint. Törzskönyvvel kutya még 400 000 forintnál kezdődik. Hát jó szemmel nézik, akik törzskönyvvel tenyésztik a kutyát 400-500 000 forintért, hogy van ugyanolyan kutya 50 vagy esetleg 100 000 forintért. De hát bocsánat, hogy ön törzskönyv nélkül árulja 1000 euró fölött a kutyákat. Igen. Hát csak azt mondta az előbb, hogy 400-500 ezerért árulnak kutyát törzskönyvvel. Magyarországon. Igen. És ön pedig minden szűrés és genetikai és törzskönyv nélkül árulja 1000 euró fölött a magyar, szlovák, innen-onnan származó kutyákat, ha jól tudom. Közvetítünk. Jó, értem, hogy nevezhetjük közvetítésnek, de hogy ön felvásárol almokat, ezek ott vannak önöknél. Nem veszek almokat, kutyának a faszát, nem veszek almokat, már maga se kadárja, legyen szíves. De mi jó pár olyan bejegyzést találtunk, ahol az Elite Dog tulajdonosa már a korábban említett Viber csoportokban keresi a komplett kutyaalmokat. Kutyák honnan származnak? Közvetítsük, különböző tenyésztőktől. Akkor önök magyarországi tenyésztőtől vásárolnak? Nem, Szlovákia, ide figyelj nekünk. Van kutya közvetítő irodánk is. Embereknek segítünk eladni kutyát. Ha jól értem, azt mondta, hogy Magyarországról ön soha nem vásárolt kutyákat? Vettem kutyát. Európai Unióval szabadkereskedelem. Nem feltétlen olyan körülmények közül jönnek ezek a kutyák, ami azt indokolja, hogy aztán végül 1000 euró fölött árulja. Hát, olyan körülmények között nem vesz ember kutyát. Hát mink eladjuk a kutyát, mink garanciát adunk a kutyára. De én nekem az az első, hogy megnézem a körülményeket, hogy milyen körülmények között, milyen környezetben van az a kutya. Aztán megnézem a anyakutyát. De nekünk nem kell menni, már nekünk áll hozzák a tenyésztőkön egy kutya, egy Doberman, vagy egy Rottweiler, vagy egy Cocker Spaniel, áll hozzá, házba elhozza. Akkor nem biztos, hogy minden esetben látja azt, hogy honnan származnak ezek a kutyák, hogyha úgy hozzák el önökhöz. De látom, mert én kérek képeket, hogy honnan van a kutya. Ezt se úgy kell elképzelni, hogy 5 forintért jutnak hozzá a kutyákhoz. Tehát francia bulldog például, ami császáros kutya, nyilván többet kérnek el érte a szaporítók, és mondjuk megveszi 80-100 000 forintért. Attól is függ, hogy milyen színű. De minden esetben, tehát akkora magas százalékkal dolgozik. Ez iszonyatos nagy árkülönbség, főleg úgy, hogy onnan származik a kutya, ahonnan. Hogyha valakinek folyamatosan vannak kölykei, az gyanús, meg amikor egy szukának van 4-5 alma az életében, az már szerintem sok. Lehet venni amúgy nagyon drágán kutyust is, nagyon drága kutyust is lehet szaporítani, de nem lesz annak az adott anyakutyának minőségi élete. Szóval hogy nagyon sokszor használják ezeket a kutyákat inkubátornak mellesleg. Nem kapnak vakcinákat, nem védettek, a saját ürülékükben állnak egész nap, a bőrük ki van marva, genetikai betegségekkel terheltek, amiket átvisznek a kölykeikre. Mennyi kutyakereskedő van Európában például?
Na, hát rengeteg. Miért a saját népét cseszegetik? Árulja már nekem. Azért vagyunk kutyagyártó nagyhatalom, mert ugye rengetegen ebből élnek. Tehát van, aki nagyon jól él belőle, meg gazdagszik. Nyilván, aki ezt szervezetten, egy menedzselt folyamat keretében csinálja, ott már ugye bűnszervezetről beszélünk, tehát a súlyos büntetőjogi kategóriákról beszélünk, durva adóelkerülésekről, adócsalásokról, mindenről, de egyébként az idézőjeles kisemberek ebből élnek. Sokszor hatóságok, meg a kamaránál is beszéltem olyan funkcionáriussal, aki úgy gondolta, hogy ha nagyon neki megyünk ennek a témának, akkor emberektől fogjuk a kenyeret elvenni. És mi a fontosabb, az, hogy embereknek kenyere legyen, vagy az, hogy állatok szenvednek. Ami nem tudom minősíteni ezt a hozzáállást. Itt azért a környékből is ezek a kereskedők régebben itt voltak, ezek innen is vették a kutyákat, a szaporítóktól, vagy tenyésztőktől, vagy nem tudom, hogy kell őket nevezni. És amikor azt látom, hogy ez kezd tönkre menni, akkor az nem ad nekem jó szájízt. A jó magyar szokás szerint a mi embereinket, akik kiviszik, és az egy kereskedő, vagy egy egyszerű városi gyerek, vagy egy falusi gyerek, aki megy ki a maga 30-40-50 kutya, meg talált egy kereskedőt, és akkor nem is próbáljuk megvédeni, hanem hagyjuk, jó minden, szóval hagyjuk elsüllyedni. Az, hogy mi állatok szenvedése révén jussunk pénzhez, vagy éhessünk meg, ez egy borzalmas dolog, és azért ennél több munkalehetőség van az országban, úgy gondolom, amit állatkínzás és illegális tevékenység nélkül is lehetne tenni. Tehát ez a másik probléma, én úgy gondolom, hogy sokan azért is nem mennek neki, mert úgy gondolják, hogy embereket fosztanának meg a megélhetésüktől. Nagyon jó ez a szál, ez a jogszabálymódosítás, meg csapjunk le a szaporítókra, meg számoljuk föl véglegesen, csak utána aztán ugye el kell gondolkodni az ilyen politikai oldalon is, hogy akkor mit tudunk cserébe kínálni. Ez ilyen tök komplex folyamat, mert most igazából felszámolunk egy csomó helyen ilyen megélhetést, és ott emberek majd egyik napról a másikra, mondom nem azért, hogy nem tudom, sajnálni kelljen őket, de hogy ez egy létező probléma lesz, hogy nem lesz miből megélniük. Az állatvédelem nagyobb figyelmet kapott az utóbbi időben kormányzati szinten is. Például állatvédelmi kormánybiztos neveztek ki, több 100 milliós ivartalanítási akciót indítottak, és még Orbán Viktor is kutyatápot pakolt egy menhelyen. A legnagyobb figyelmet az kapta, hogy 2022-től szigorították az állatvédelmi törvényt, ami jó irány, de önmagában kevés. Péter, mi a helyzet? Hát állatügy. Hol vannak a blökk? Még nem hoztam őket. Az állatvédő szervezetek egyrészt örülnek, hogy van ez az új jogszabálymódosítási csomag, nagyon sok része ugye miattuk, az ő lobby tevékenységük miatt került be. Ugyanakkor, hát ugye nyilván vannak kihívások is, mert hogy azért ugye törvényt elfogadni hétfőről kedre a világ legegyszerűbb dolga, de ugye, hogy mögötte legyen olyan ember, aki azt végrehajtja, legyen az embernek megfelelő eszköztára, kapacitása, akár, mit tudom én, telepek, ilyen állattartó telepek, ahol el lehet rakni a lefoglalt állatokat, meg ilyesmi, azért ugye kicsit keményebb dolog. Nyilván jogszabályoktól várni a megoldást, meg ezt mantrázni, hogy jó, de jó, mert most akkor hatalmas mérföldkő, tehát hogy ez a szó, hogy mérföldkő, én ettől rosszul vagyok, mert az elmúlt másfél évben minden héten volt egy mérföldkő, csak úgy az állatoknak nem nagyon lett sokkal jobb. Borzasztó sok múlik azon, hogy elkezdjünk oktatni, elkezdjünk tájékoztatni, lehetőleg mi már az óvodában, az iskolában, a jegyző, az állatorvos ott, ahol él, a környékében, mert a következő generációkba fogunk ebből csak kimászni, mert most már olyan mélyen vagyunk itt az állatkínzásban nagyon sok téren, hogy borzasztó nehéz. Ő is egy ilyen csodálatos csempész kiskutya. Ő extrém vízfejű, most már külsőleg annyira nem látszik, de amikor picike volt, akkor iszonyatosan kemény rohamai voltak. Volt vele még 2 francia buldog, ők így ömlött a 2 buldogból a vér, de iszonyatos véres hasmenésük volt, meg 3 chihuahua, ő volt az egyik, egyébként Olaszországba akarták őket vinni, és ugye Zala megyében határon fogták meg a kereskedőt. Kicsit szomorúak vagyunk miatta, hiszen ez a kiskutya azért elég sokat szenvedett, és nyilván aki ilyen állatokkal foglalkozik, azt tudja, hogy az ő élete az nem lesz hosszú.